Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban, és most az októberi összesítőt hozom nektek. Ismételten azok az ételek fognak itt szerepelni, amiket így az október folyamán nem láthattatok egy videóban sem. Pár ételt sikerült rögzíteni, úgyhogy kezdjünk is bele, és kezdjük egy székelykáposztával. Székelykáposztát is már nagyon régen készítettünk, ez számomra tipikus őszi étel amúgy, valószínűleg a káposzta miatt, meg majd szeretnék mindenképpen töltött káposztát is készíteni így november-december elején. Szóval most itt, amint láthatjátok, a férjem segít nekem, mert aznap nem annyira éreztem jól magam, és akkor beállt a konyhába segíteni. Természetesen ott voltam, hogy mondjam, hogy milyen lépés miután érkezik. Én ezt most, ami itthon volt hús, azt használtam, ez most lapocka volt, közben a macska is a háttérben megjelent, és a káposzta, amit használok hozzá, azt a Lidlben vettem, én ezt nem is mostam meg, mert pont eléggé volt savanyú. Mi szeretjük, hogyha savanyú a székelykáposzta, hisz úgyis rakunk még rá tejfölt, meg azért itt a húsnak az íze nagyon jól átveszi, azt is semlegesíti ezt a savanyú ízt. Mindig előtte meg szoktuk kóstolni, biztos, ami biztos, mert már jártunk úgy, hogy egy káposztán nagyon savanyú volt, és akkor azért úgy elveszi az ételnek az örömét, de ez most így nagyon jól sikerült, és hát ismételten ezt is 2 napig tudtuk enni. A következő étel az egy koreai étel lesz, a bulgogi. Akik látták a kiflis videómat, láthatták, hogy vettem ilyen bulgogi szószt, de persze ezt otthon is meg lehet csinálni, hogyha megvannak a szükséges alapanyagok, és akkor ennek a tubusnak, szerintem még a felét se raktam bele ehhez a fél kiló darált húshoz, és bőven elég is volt. Az az egyszerű ebben az ételben igazából, hogy azon kívül, hogy egy kis sóborst raksz a húshoz, hozzáöntöd ezt a fűszert, főztem ki rizst, csináltunk tükörtojást, mert hát a bulgogihoz az is kell, raktunk rá avokádót, hagymát, és hát természetesen ezt a darált hús keveréket, illetve abból a chili olajszószból, amit ugyanúgy kiflinél rendeltem, még mindig van, és azt is raktunk rá, meg természetesen szezámmagot, mert hát olyan szépen meg lehet díszíteni, és akkor az ember csak még jobban fogyasztja. És az a jó ebben a bulgogiban, vagy hát jó pofa, hogy miután így szépen megdíszítetted, igazából az egészet jól össze kell keverni, és úgy kell fogyasztani. Hát szerintem az októberről ez az egyik nagy kedvencem, amit ilyen újdonságként készítettem el. Maradék lazanyalapokat kell ehhez felhasználni, de természetesen bármilyen tésztával lehet, de az eredeti recept is ezt írta, hogy ilyen lazanyalapokat tördelt bele az ételbe. Ez egy csirkés étel. Az volt a jó ebben, hogy pont annyi lazanyám volt, ami nem elég egy rendes lazanyás ételhez, amit készíteni szoktam, és akkor gondoltam, ez ideális erre, hogy elhasználjuk. Amitől még különleges, hogy a sima hagyma mellett póréhagymát kell belerakni, és utána lisztet, hogy egy picit odasütni vele, és mehet rá a tejszín meg az alaplé. Ettől ugye egy ilyen krémes szószt kapunk, viszont sok lét is, mert a tésztát majd ugyanide fogom bele tördelni. Tehát tényleg az a jó ebben az ételben is, hogy én wokban csináltam, tehát hogy egy ilyen lábosban, wokban el tudjátok készíteni, és nem kell, 8 dolgot összekeverni, és igazából addig főzöd, amíg kész nem lesz a tészta. Különböző fűszereket raktam ide bele, nem mondtam még az elején, de természetesen azokhoz az ételekhez, ahol úgy érzem, hogy szükséges, a receptet lent a leírásban megtaláljátok. És amikor kész az egész, tehát megfőtt a tészta is, csak azután rakom vissza a csirkét, és igazából így kész is az egész étel. Ez fantasztikus íze volt. Nem is tudom, hogy így póréhagymát ettem-e már, de nagyon, nagyon ízlett, úgyhogy tényleg egy nagy kedvenc lett, és belekerült a receptkönyvbe. És természetesen elengedhetetlen az, hogy kis parmezán is menjen még rá.
A következő étel pedig egy kolbászos bableves lesz. Még tegnap, vagy hát előző este beáztattam a babot, tehát hogy ne kelljen olyan sokáig itt a lábosban főzni. Úgyhogy a kolbászra, meg a répára raktam egy kis piros paprikát, és akkor miután az ott eleget dinsztelődött, ment bele a bab, és addig főztem, amíg igazából a bab is, meg a répa is természetesen jó állagú lett, és utána raktam bele egy kis habarást a végén. Hát ez egy jó nagy adag lett, úgyhogy ezt is bőven ettük 2 napig, de nagyon jól esett, mint tudjátok. Ha levest készítek, akkor nálunk csak leves van aznap, tehát nem csinálok hozzá másodikat, mert inkább akkor 2-szer szedek, de nagyon jól laktunk vele. A következő étel, ez is egy ázsiai, ez a férjem kérése volt, hogy ezt a darátusos, padlizsános, miszós ételt csináljam meg. Most, hogyha így ránéztek, akkor azt gondoljátok, hogy hasonló, mint a bulgogi, amit csináltam, de ízben teljesen más, meg hát azért itt jó pár nap eltelt a 2 között, de a lényeg, hogy megcsinálom ezt az alapszószt, amit aztán majd a húsra fogok ráönteni, de először mindenképpen a padlizsánt kisütöm, és ezt utána kiveszem a serpenyőből, és utána megy vissza a hús. Ezt csak egy picit sózom, nem kell túl fűszerezni, mert ez a szósz, amit csináltam, ez elég fűszeres, és ez adja meg úgy igazán az ízét. És hogyha ez kész, akkor, mint mondtam, megy majd vissza a hús, rá a szósz, és akkor vissza a padlizsán. Ehhez is most rizst csináltam alapnak, de már volt, hogy udontésztával ettük, de szerintem talán a rizssal a legjobb fogyasztani. A következő étel is kifejezetten Ákos kérése volt, mert ő ezt gyerekkorában sokat ette, a nagymamája készítette, a krumplis tészta. Én nem vagyok annyira odaérte, nem az van, hogy nem szeretem, de magamtól nem nagyon jut eszembe, hogy csináljak, mert azért szerintem vannak izgalmasabb ételek is. Ennek is egy tipikus pörkölt alapot csinálok, paprikával, paradicsommal, és miután felöntöttem a krumplit vízzel, megfőtt, picit áttördelem, és utána megy bele a kifőtt tészta. Azért azt gondolom, hogy a krumplis tésztával kapcsolatosan nem tudok túl sok újat mondani, mutatni bárkinek is. A lényeg, hogyha ti szeretitek, és már régen volt, és itt most megkívántad, akkor remélhetőleg el is készíted. És akkor az utolsó étel, ezt az interneten láttuk, egy ilyen paradicsomos sült tészta. Ezt úgy kell elképzelni, mintha risottónak állnál neki, ugyanígy lassú főzés mellett kell a tésztát ugyanabban a
szószban főzni, szépen adagolva hozzá ezt a paradicsomos lét, és óvatosan kevergetni, tehát nem kell így rögtön megvadulni és átforgatni, csak szépen fokozatosan, és mindig, ahogy éppen elfogyott, vagy elfőtt a víz, akkor hozzá kell adni. És akkor az a lényege ennek a paradicsomos tésztának, hogy a legvégén, amikor már szinte készen van, nem teljesen, akkor nagyon magas tüzön kell oda süttetni. Ezért oda kell figyelni, hogy ne égjen oda, de a lényeg, hogy oda piruljon, és utána ezt egy kicsit meg kell forgatni, és az izgalmas ebben a tésztában az az, hogy különböző állagú tésztákat kapsz ezáltal, illetve a paradicsomnak ez az íze egy kicsit odasül, és tényleg egy különleges ízt adott neki. Most próbáltuk először, jó pofa volt nagyon, nem mondom, hogy nem, tehát hogy lehet, hogy csinálok legközelebb is, mert tényleg különleges volt. Ez most egy rövidebb kis miket ettünk videó volt, vagy hát összesítő, mert nagyon sok napi vlogot vagy meal preppet csináltam, amik külön megjelentek videóban így az október alatt, és ezek maradtak igazából csak, amik nem kerültek be sehova. Remélem, hogy így is tetszett. Adtam esetleg ötletet arra, hogy mit főzzetek a következő időszakban. Ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!